Messze délen, a Tirtoker hegységben, ami elválasztja Nilfgaard birodalmát és a korati vége láthatatlan sivatagot, helyezkedik el Gorturgvaed, a vérkapu erőd. Egy ősi vár, melyet még a gnómok építettek több száz évvel az emberek megérkezése előtt. Az építmény a hegység feltérképezetlen szakadékainak egyikében helyezkedik el, mely természetes védelmet biztosít. Az emberek megérkezésével és a más fajok módszeres népírtásával ez a vár is, mint sok másik társa, elhagyatottá vált. A gnómok elmenekültek, és a helyére beköltözött a Kongó üresség. Némi idő elteltével a fagyos hágok között néhány vicser kétségbe vonta a nagymester Arnagad vezetői képességeit. Így elárulták őt, és megpróbáltak az életére törni. Ami majdnem sikerült is. Az árulóknak sikerült élve elmenekülni, és később ők alapították meg a Vipera iskolát. A vár sok-sok idő után egy valószínűtlen kompánia menedékhelyévé vált. Miután elkezdődött a vajákok rendjének bukása és a különféle iskolák megalapítása, Arnagad medve iskolája egy belső támadást szenvedett el. A nagymester Witcher társai ellene fordultak. Habár a puccs nem járt sikerrel, a lázadó vajákoknak sebeiket nyaldosva sikerült elmenekülniük, és Arnagad nagymester a fél kontinensen keresztül üldözte őket. A renegát vicserek vezetője, egy bizonyos rossz szemű Ivar az elveszett várba, Gorturgvaedbe vezette a társait, ahol felépülve sebeikből megalapították a Vipera iskolát. Az iskola gyorsan hitvány hírnevet szerzett magának, mivel hírhedté vált, hogy a megszokott vajákiskolákkal ellentétben a Vipera iskola nem csak olyan megbízásokat fogad el, melyekben a cél egy-egy szörny levágása, hanem olyan kontraktusokat is felvettek, amikben emberek vagy akár más fajok meggyilkolása a cél. A hír gyorsan elterjedt a kontinensen arról, miszerint a Vipera iskola egy bérgyilkos szervezet, és hogy igazából Ivar nagymesternek az elejétől fogva ez volt a célja. Az iskola vezetőjének viszont egy sokkal nagyobb és összetettebb terve volt. Ivar célja az volt, hogy legyőzzék a zord vadakat. Az elején a tervét nem sok társával osztotta meg, mivel amikor még a medveiskola tagja volt, pont emiatt a terve miatt került sor a puccsra. Arnagad, a medveiskola nagymestere megtiltotta neki, hogy a zord vadászattal foglalkozzon, de Ivar ellene fordult, és megpróbálta megdönteni a hatalmát, mivel tudta, hogy nagy létszámú csoport kell ahhoz, hogy kiálljanak a vadak ellen. A Vipera iskola pedig ahogy nőtt, és a bérgyilkos szerződésekből származó rengeteg pénzzel fejlődött, Ivar álma, hogy úgy kerüljön be a történelembe, mint a vaják, aki levágta a zordvadászatot az éjjeli égboltról, egyre közelebb került hozzá. A bitorló Emirvár Emreis elődje és apjának gyilkosa egy hatalmas császár volt, aki nem, hogy majdnem megszakította a vár Emreis vérvonalat, még Nilfgaard országát is keményen megreformálta. Amnesztiát ajánlott a politikai foglyoknak, és folytatta Emir apjának, Fergus vár Emreisnek a hódító politikáját. A hódítása elért a Tirtokár hegységig is, ahol a szakadékok között a Nilfgaardiak felfedezték a vérkapu erődöt, és azoknak a mutáns lakóit. A bitorló meglátta a lehetőséget a vajákokban, és partnerséget ajánlott nekik, hogy beolvasszák őket a birodalomba. A Witcher iskola viszont annak ellenére, hogy sok tekintetben szakított a régi elveikkel, a semlegességüket megtartották, és nem is akarták azt feladni. Visszautasították a császár ajánlatát, de Nilfgaard soha nem hagy el varratlan szálak. A császári légiók felégették és elpusztították Gorturgvaedet. A Vipera iskola legtöbb tagját pedig kardérre hányták. A bitorló viszont eszes hadvezér volt. Nem gyilkolta le az összes vajákot. Néhányukat megkímélte és útjukra engedte, de megtiltotta, hogy a császárság bármely városába betegyék a lábukat. Ezzel is megszégyenítve az iskolát, és fenyegetést küldve bárkinek,
ki Nilfgaard útjába akar állni. 1270-ben, nagyjából 40 évvel az iskolájuk pusztulása után egy maroknyi viperavajákot és egy holló-fekete hajú, amnéziás varázslónőt letartóztat a Nilfgaardi titkosszolgálat. A varázslónő Emhyr udvarában maradt, a vicsereknek pedig egy visszautasíthatatlan ajánlatot adott. Gyilkolják meg az északi királyságok uralkodóit, cserébe a császár segítséget nyújt a viperaiskola újjáépítésében. A viperavajákok Guleti Leto vezetésével sikeresen meggyilkolták Temeria és Edirn királyát, Foltestet és Demavendet. Emhyr Waremreis viszont jó császárhoz híven nem tartotta magát a szavához, és orvgyilkosokat küldött a még életben maradt vicserek után, ezzel pedig teljesen elpusztítva a viperaiskolát. A viperaiskola annak ellenére, hogy hírhedt volt a bérgyilkosságaikról, hatalmas tudást gyűjtött az aktív évei alatt. Rengeteg információt tároltak a vérkapu erődben a zord vadászatról. Így talán ők voltak a valaha élt legtapasztaltabb emberek a témában. A legtöbbjük viszont nem is sejtette, hogy rosszszemű Ivar vízióinak tesznek eleget, mivel a nagymester csak egy szűk kört avatott be a tervébe, miszerint le fogják győzni a vadakat. A terve viszont füstbe ment, amikor a bitorló elpusztította a vajákiskolát, és felgyújtotta a várat. A tűz pedig elemésztett minden tudást. A viperaiskola tanárai különösen kegyetlenek és brutálisak voltak a tanítványaikkal. Az okuk erre pedig az volt, hogy a vajákokra nem vár könnyű élet, és szokják meg a durvát. A Gorturgvaldbe érkező gyermekvaják növendékek egy kis állatot kaptak ajándékul. Kölyökmacskát vagy kutyát. A feladatuk
az volt, hogy felelősségteljesen gondoskodjanak az állatról, tanítsák őket, és egyfajta köteléket alakítsanak ki a melléjük adott állattal. Évekkel később, amikor eljött a fiatal vajákok utolsó próbája, a mentoraik azt a feladatot adták nekik, hogy végezzék ki az évek alatt velük fejlődő állataikat. Csak azok válhattak teljes értékű Witcherré, akik erre képesek voltak. Az ilyen és effajta kegyetlen tanítások és feladatok tették szívtelen gyilkológépekké a vipera vajákokat. Az itt tanult szörnyvadászok egy különleges harcmodort sajátítottak el, ami a hosszú kardos megoldás helyett tőrökre és rövid kardokra helyezte a hangsúlyt, és ezek használatával egy gyors, kiszámíthatatlan, kígyózó harcmodort fejlesztettek ki. A lopakodásra is nagyban építettek, amit legfőképpen emberek ellen használtak, hogy észrevétlenül, csöndesen és nyílt konfliktus nélkül tudják elintézni a célpontjaikat. A vipera iskola tagjai voltak a legjártasabbak a méregkeverésben az összes vajákintézmény közül. A tudásukat és tehetségüket gyakran felhasználták, hogy méreggel vonják be a pengéjüket, legyen akár szörny, ember vagy másfajú az ellenfelük. Riviai Geralt az utazásai során belebotlik pár vipera növendékbe. Pontosabban a királygyilkosokba, akiket a Letho nevezetű tagból szakadt vaják vezetett. A társaság 4 tagot számlált, egy névtelen vajákot, akit Geralt az első játék végén legyőz, egy testvérpárt, Oakst és Serritet, és Guleti Letót. Geralt szem előtt leheli ki a lelkét a vipera iskola. A testvérpár akkor találkozik a halállal, amikor fedezik vezetőjük elmenekülését, miután elbuknak Henselt, Kaedwen királyának meggyilkolásában. Leto után pedig orvgyilkosokat küld Nilfgaard császára. A valószínűleg utolsó életben lévő vipera Witcher pedig Zerikániába menekül, és ezzel végleg feloszlik a vajákok vipera iskolája. Wolves asleep in midst